Oh, sziasztok kiskópék, remélem nagyon vártátok már a Bürgés Burgerei legújabb részét, amiben nem más fogunk csinálni, mint hogy megpróbáljuk elkapni az igazi Mikulást. Méghozzá a Mikulás csapda burgerről! Na, srácok, most, hogy már mindenki tudja itt a szerkesztőségben is, hogy bizony el fogjuk kapni a Mikulás bát, elmondom nektek, hogy hogy is jött ez az ötletem. Egyszer nagyon rég. Hát úgy, hogy csináltam neki egy olyan burgert, ami tele van piros és fekete dolgokkal, valamint van benne egy répasaláta és egy kis forralt borocska is, mert hát az öreg bizony szereti. Az első dolgunk természetesen az, hogy összerakjuk a piros bucinkat, amihez eléggé föl kell készülnünk. A buciaink kettő dologtól lesznek pirosak, a paradicsompülétől és a céklaportól, amit bioboltba be tudtok szerezni. Az első lépésünk az, hogy egy kis liszthez hozzáadjuk az élesztőt, a tejet és a cukrot, majd lefedjük és 15 percet hagyjuk egy kicsit állni. Amíg ez áll, gyorsan feloldjuk egy kevés meleg vízbe a céklaport és a paradicsompülét. A robotgép keverőtárjába beleöntjük a lisztet, sózzuk és belerakunk egy tojást, valamint belerakjuk a felfutott élesztős masszánkat is. És átkeverjük rendesen a géppel. Hát, miért raktál bele a fahéjat? Ez nem kell bele. Boti, ezt nem szereti a Mikulás bácsi. Rossz kis kópé vagy! Először beleöntjük a céklaporos vérünket, átdolgozzuk egy picit a géppel, utána mehet bele a vaj, ismét átdolgozzuk a géppel, utána pedig a kis kezünkkel még egy picit gyúrjuk egy olyan 10 percet, tudom, hogy macerás, időigényes, de higgyétek el, hogy megéri. Természetesen a pultunkat egy picit meglisztezzük és ott gyúrjuk át a témát. Miután rendesen átgyúrtuk, tegyük egy tába, és egy kis ruhával terítsük le, hogy megtörténjen a varázslat, egy órát fogjuk keleszteni. A következő feladatunk az, hogy csinálunk egy nagy adag fokhagymás majonézt, méghozzá a majonézhez hozzárakjuk a fokhagymát, ennyire egyszerű a téma, de annyit kell csinálnunk, hogy majd ketté tudjuk szedni, úgyhogy figyeljetek. Én ebben most rakok egy kis borsot is, nem muszáj, de én nagyon szeretem, ha egy kicsit érződik a bors rajta. El fogjuk készíteni a répasalátánkat, amihez 4 darab répát először lereszelünk a nagy lyukú reszelőn, ezután a fokhagymás majonézünkből rakunk bele 4 evőkanállal, majd egy kevés fokhagymás sajtot is vágunk bele, és ezt jól összekeverjük, majd felhasználásig a hűtőbe tároljuk. A répasalinka hűtőben van, úgyhogy most neki kell állnunk a forraltboros szószunknak, aminek az első lépése az, hogy 2 narancsnak a héját így lehámozzuk, de figyeljetek rá, hogy a fehér rész az bizony ne legyen benne. Utána pedig ki is facsarjuk a levüket, és egy gyors forralóba beletesszük mind a 2 elemünket. Ezután belerakjuk a vörösborunkat, a szegfűszeget, a fahéjrudat és a cukrot, majd szépen elkezdjük forralni. Amikor nagyjából felforrt, akkor hagyjuk egy picit visszahűlni, és hideg vízzel összekevert keményítővel beállítjuk a sűrűségét. Most pedig következik a tésztánk. Ekkora lett, szerintem szép nagyra nőtt. Most kirakom a lisztezett felületre, 6 egyenlő részre osztom, aztán kis kígyócskákat formálok belőle, majd a kis kígyócskákból ilyen kis bucikákat, és az a lényege, hogy addig gyúrjuk, amíg fényesen lesz a teteje. Azon, hogyha összeraktuk szépen a buciainkat, akkor egy sütőpapírral bélelt tepsire rakjuk, és 15 percet még hagyjuk állni, közben pedig 180 fokra előmelegítjük a sütőnket, megkenjük a tetejüket ilyen tejjel elkevert tojássárgájával, majd megszórjuk fekete szezámmaggal, és 25-30 perc alatt készre sütjük őket. Amíg a buciaink sülnek, nem csinálunk mást, mint hogy a húspogácsainkat is összerakjuk, ami tudjátok jól, hogy nálam marhahúsból áll, és marhahús csontvelőből. Ezután szépen megformázzuk a húspogácsainkat, és kisütjük, és csak és kizárólag akkor fűszerezzük sóval és borssal, amikor sütjük, illetve amikor megfordítjuk, akkor rárakjuk a király fokhagymás sajtunkat is, hogy szépen ráolvadjon.
És most gyorsan összedobjuk a király ropogós hagymáinkat is. Ennek az első mozzanata az, hogy a hagymákat természetesen megpucoljuk, és egy reszelővel kb. 2 mm-es kis köröket csinálunk, majd ezeket szétszedjük ilyen egész karikákra. A fűszerezése nem más, mint hogy az édes piros paprikát összekeverjük a rizslisztel, és ebben megforgatjuk a hagymakarikákat, gyorsan kisütjük őket, utána, ha lecsöpögtek, akkor pedig megfűszerezzük egy kis füstölt sóval és füstölt piros paprikával. Nagyon király lesz! Ha azt szeretnétek, hogy sokkal-sokkal pirosabb legyen a bucitok, nyilván használjatok nyugodtan több céklaport. Én úgy gondoltam, hogy ez elég. Nem is maradt más hátra, mint hogy összerakjuk a burgerünket. Először a bucink alsó részét rakjuk alulra, aztán a fokhagymás majonézzel megkenjük. Ezután szépen rárakjuk a húspogácsánkat, utána mehet rá a répasaláta és az olivabogyó karikák. Majd a ropogós hagyma, nyakon öntve a forralt boros szósszal, és végül a buci felső része. Na hát srácok, lányok, ezzel a burgerrel biztos, hogy el fogjátok tudni kapni a Mikulás bácsit, és reggelre tudja, hogy a kanapétokon fog ébredni. Próbáljátok ki ezt a burgert, hogyha tetszett, kövessetek minket Facebookon, Instagramon, a TikTokon, mindenhol. Na, szevasztok! A szupersajtos receptek támogatója az Ammerland.